A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Ma folytatjuk azt a beszélgetés sorozatot, amelyben azokat a fehérvári irodalmárokat, költőket, írókat mutatjuk be, akik nagyon sokat tesznek azért, hogy hitelesen kimondhassuk, hogy Székesfehérvár, igen, és az irodalom, a kultúra, a város, ezt tudtuk mindez idáig. Ő az, aki azt gondolom, hogy nagyszerű művekkel rendelkezik. Mutatok néhányat, hiszen erről lesz ma szó. Az új Gilgamesz, ez volt az első, ez egy kis eposz. Az ezredváltás testamentuma, az áldatlan aratás. Aztán a megtagadt nem lét is szóba került természetesen. Nemrégiben megjelent első regénye, a zuhanás. Vendégem pedig a Győri Antológia Kör, illetve a Vörösmarty Társaság tagja Csekélye Szabolcs. Tisztelettel köszöntelek. No. Természetesen itt végig csemegézünk, viszont ahhoz, bár erről már beszéltünk, egy kicsit ismételjük meg önmagunkat, az indítatást, hiszen nagyon-nagyon fontos, hogy egy fiatal miként mélyül el, merül el az irodalomban bölcsészként, de hát a kezdeteknél nincs semmi, ami fontosabb. Egyáltalán, hogy miért kezd el írni az ember, vagy hogy születik meg benne a önkinyilatkoztatásnak az ilyen vágya. Hát azt hiszem, hogy ehhez családi indítatás is kell. A családi legendáriumból tudom, hogy hát a dédnagyapám, aki majdnem pap lett, szemináriumból ugrott ki, és ő maga is naplót vezetett, regényemben említem is, ami ugye részben önéletrajzi regény is, hogy ugyanakkor nem volt hajlandó senkinek megmutatni, csak az Istennek. Tehát a halott a söltönye zsebébe rejtette ezt a naplót, regényszerű naplót, és elvitte a túlvilágra. Ez nagyon nagy hatással volt rám, de természetesen az iskoláim is. Hát meg talán gyerekkoromban eléggé visszahúzódó hát jellemem, hogy szerettem a dolgokat jobban megfigyelni, és kicsit visszahúzódva. Valahogy más összkép kezdett kialakulni, tehát plusz összkép is kezdett kialakulni bennem, mint a, hát az aktívabb társaimban, osztálytársaimban. Aztán a származás másik kérdése, ez az idegenség, idegenszerűség érzése, vagy a kivetettség, megalázottság érzése, ami sajnos családi örökség volt. Hát már onnan, hogy ugye az a bizonyos kisnemesi birtokot Pécsvárad mellett az a jobbágy felszabadítással eltűnt, aztán a fiúörökösnek a hiányában szintén probléma adódott, és aztán a polgárosodás viharában az teljesen eltűnt. Tehát a családban, nagyanyámban, fiában, apámban úgy felvetődött az az igény, hogy másút nincs, mint polgári vállalkozás. Hát ez a polgári vállalkozás, ez érdekes módon, bár édesapámnak a hentes és mészáros gyakorlata is volt fiatal korában, de a vendéglátás irányában mutatkozott meg, többször volt vendéglőjük, Győrben is, Győrben nagymamámnak, nagybátyámnak, anyai nagybátyámnak, bornagy kereskedése is, illetve nekünk volt egy nyári vendéglőnk még a város szélén, míg azt nem mondták meg az iparengedélyt, azt nem államosították, de a belvárosi hát nagyanyai vendéglőt azt minden kártalanítás nélkül elvették, lakókat telepítettek be, később vissza lehetett váltani, 30 ezer forintért is felújításra kötelezték, a lakók maradtak, valami nevetséges kárpotlással sikerült megszabadulni, amikor ott az egész híres régi kétműves utca, a Varga utca Győrben bontásra került, modern házak kerültek oda. Na most ebből adódóan, ugye én nekem volt egy olyan Priuszom, ugye, hogy a kocsmáros fia.
És ez különösen élesen ütközött az akkori rendszerváltás utáni világban, mert először lőtéri, illetve cseléd gyerekek közé jártam. A városnak az utolsó előtti házában laktunk, ami a volt vendéglők, ott szerencsébb abban bemaradhattunk, és ezekkel a következő majorsági volt cselédpusztai gyerekekkel jártam együtt, akik ugye kontóba, hitelre is fogyasztottak apámtól, szüleik némelyik meg se adtak később, de hát mindig úgy vettek, mint már eleve, aki hát nem közéjük való, mert ugye a volt vendéglősnek a fia. Ugyanakkor a Révai Miklós gimnáziumban már más fogadott. Egy interjúban... Még egy dolog volt előtte, bocsánat, vagy az... Igen, parancsolj. Még a gyárvárosi iskola volt a következő, ahol viszont teljesen munkás gyerekek közé kerültem, úgymond az új uralkodó osztály tagjai közé, tehát ott megismertem ezt az etikát is, és ezt a fajta kirekesztettséget is, amit tovább vittem magammal, és nem véletlen, hogy technikumban nem is ajánlott technikumi felvételre, édesapám akkor éppen már segédmunkás volt, volt iskolaigazgatóm, és így kerültem a Győri Révai Miklós gimnáziumba. Igen, ahol valami más fogadott. Egy interjúban úgy fogalmaztál, hogy a gimnázium szellemi légköre megfogott, mert hogy igazi értelmiségi mintát követtek a tanáraid, és a tanáraidról is megemlékezel. Ez egy fontos lépcső volt a továbbiak tekintetében? Meghatározó. Nem csak annyira meghatározó, hogy később érdekes módon saját volt iskolának a tanfelügyelője is lettem, és hivatali felügyelője, de tanítottam is ott, egészen nyugdíjazásom, még másodállásban, felnőtt oktatásban, és hát most is a Révai baráti körrel meghatározó kapcsolatom van, mint volt diáknak, de maga a légkör. Hát a légkör először úgy kezdődött, ugye, hogy a nagymúltú. Elnevezték a Révai gimnáziumot nagymúltúnak. Volt szerencsém egy jubileum évfordulón, aztán nekem már hivatalból beszédet mondanom, és tehát hogy leírták, megépült Győr határában hatalmas nagy műegyetem, tehát szakmunkásképzőintézet, azok vitték a prímet, és bár ez az iskola eredetileg reál intézmény volt, főreál, hiszen Révai Miklós nevéhez fűződik az alapítása, de a humaniorák tekintetében is voltak hagyományában, érdekes módon költője meglehetősen kevés volt. Tehát ilyen szempontból én is egy kicsit, hogy úgy mondjam, újítottam a dolgon. Ott élt ez a kettősség, de főleg az, hogy a régi hagyományos pedagógiai elveket és a, ugyanakkor a humán hát tárgyak iránti tiszteletet is továbbvitték. Volt egy kedves matematika hát szaktanácsadónk, egy időben szaktanácsadókkal is foglalkoztam, és ő mindig azzal dicsekedett, hogy ő is ötvös kollégista volt, és annak ellenére tankönyvíró is lett később, annak ellenére, hogy ugye nem hát humán szakos, de eljárt egyetemi előadásokra, ilyen témájukra is imádja a költészetet. Tehát ez ment tovább, de ugyanakkor mindig egy kicsit olyan lenézés volt benne. Ó, igen, valamikor nagyok voltatok, de ti már nem tudtok modernek lenni. Életemnek meghatározó élménye volt, amikor bekerültem megyei tanácsra, középiskolai főelőadónak és tanulmányi felügyelőnek, és először a szakközépiskolák, majd a gimnáziumok is hozzám kerültek, és így a volt iskolám is, hogy adódott lehetőség ezen a légkörön változtatni. Tehát akkor ugye a 6-osztályos, 8-osztályos gimnázium bevezetése, egyáltalán a Révaihoz való hozzáállás, tehát egy kicsit az újraélesztéséhez, hogy szerénytelenül mondjam, talán a maga módján is kicsit hozzá tudtam járulni, aminek persze a rendszerváltás után egy ideig megvolt az a háttere, hogy többen ugye ezt nehezményezték tőlem, hogy hivatalból segítettem, de akkor már ott tanítottam, igen, délután. Igen, mert az ELTE bölcsészkart kihagytuk, de az egy nagyon-nagyon fontos lépés volt, nyilvánvaló. A másik meghatározó. A másik meghatározó, annál is inkább, hiszen az indítatást azért a bölcsészkaron mindenki megkapja, aki kellő tehetséget és elhivatottságot érez az iránt, hogy írjon is. És így ebben az értelemben, igen, megérkeztünk az első könyvedhez, a Kiseposzhoz. Igen. Ez miként született meg? Hát tekintve, hogy Hán István professzornak, az ókori keleti tudományok nagyszerű művelnek, történész professzornak ajánlottam ezt a könyvet, és ugyanakkor a háttérben az is mozgott, Szabad György neve is, aki szemináriumvezető volt polgárosodásból,
Az egyetemi előadások is nagy hatással voltak rám, de a másik meghatározó az ötös kollégium. Ötös az a kollégium, amit ugye még a 19. század végén hoztak létre, de igazán, tehát Rudolf Krebsberg Kuno, de igazán ugye a télen után vált fontossá, hogy a úgymond elit képzésben, ez csúnya szó, hogy elitet mondok, de mégiscsak egy kissé az bizonyít, hogy a kis Magyarország is képes elitet Európa szinten képezni. Tehát a másik ilyen hatása volt. Hát, úgyhogy majd most megjelenő kötetem zárversét is az összes kollégiumnak meg fogom annál is ajánlani. Inkább, mert kellően szabad elvű volt ahhoz, hogy aki az irodalom iránt érdeklődik, az elmélyülhessen ebben. Igen. Szakkollégista lettem kultúrtörténetből, és akkor alakult újjá a szakközépiskolai rendszer, aminek tagja volt, amikor Kodály Zoltán is, ugye temetésén is mi álltunk biztonságot. Hát végül is ilyen szempontból is fontos volt, de leginkább úgy, hogy sokan jártak oda olyanok, illetve voltak ötös kollégisták. Most olyan ismertebb, öreg kéregedett szelebb neveket most nem említek, az érdekes lenne talán, de nem ide való. De akik aztán később költők-írók lettek, így például a későbbi kilencek, vagy már akkor szárnyukat próbálgató kilencek tagjai, az ötös klubnak az alkotókörébe, amit egy ideig én is kipróbáltam, de aztán bizonyos hatások után elapadt ugye az alkotókedvem, de mégis örökre nyomot hagyott bennem. No, az nyilvánvaló, hogy az eposz nem prózai mű bizonyos értelemben, de mikor kerültél közel a költészethez? Költészettel kacérkodtam magamnak, sokszor írtam verseket, de én író szerettem volna lenni. Ezzel mentem az egyetemre is, ezt még a felvételimnél is figyelembe vették, tekintettel egy kisregénnyel, egy családi történetet, előzményeket megörökítő kisregénnyel jelentkeztem, amivel csak egy probléma volt, hogy 56-os emlékeket is leírtam, és erre azt mondták, ez csak a párt ítélheti meg, tehát már is a cenzúra hatása alá kerültem, és nem egyeztem bele, hogy megjelenjenek annak kihagyásával részletek egy folyóiratban. Na, ez elapasztotta az alkotókedvemet. Később egy másik regényt is írtam, az ötös kollégiumi, de valójában alapvetően szerelmes regény, beöltöztetve témákról. Ott meg olyan jövőt sikerült adni egy svéd szobatársamnak, a világlátott svéd szobatársamnak a szájába, amik azóta valóra váltak, de akkor ugyancsak zakon vették, megint csak mondták, hogy ez összeegyeztethetetlen az akkori hivatásommal, és nem sikerült elhelyezni. Így aztán verseket ugye magamnak írtam, de ez a két kis regény asztalfiókba került, hogy később bedolgozzam a nagyobb regénybe. A maga, a versekkel való jelentkezés azért sem sikerült, mert egy győri folyóiratnak adtam verseket, és ott eleve úgy viszonyultak hozzá, hogy be akartak tanítani. Na most ez elég nehéz dolog egy irodalomtanárt betanítani, akinek egyébként is ott van valahogy a hátterében az, hogy ha már ír, olyant írjon, hogy azért valami egyedi legyen benne, mert hát ki ő a világirodalom vagy a magyarirodalom nagyjai az képest. Ez nem sikerült, egyébként is jönnek akkor, ilyen irodalmi élet eléggé lent volt, és gyakorlatilag tehát számomra is meglepetés volt, amikor a rendszerváltás után, ami én nekem ugye, hát állásváltáshoz is vezetett, bár visszamentem tanítani a szakmámba, Rudi Gyula gimnáziumból mentem nyugdíjba, bár utána a rendszerváltás utáni újabb liberálisabb, szociálisabb korszakban megkísértettek újra, nemzetközi tanfolyamokon vettem részt, Európa polgári, amerikai állampolgári nevelés, ami aztán mindig a kormányváltásokkal elment, ma megint nem megy. Tehát gyakorlatilag azzal a korábbi hivatásommal is szinkronban maradtam, de tanításnak adtam magam elsősorban, emellett az érdekes kalandok mellett, és aztán valahogy abból, hogy mi lesz, hogy nyugdíjban megyek? Hát mivel fogom magam elfoglalni? Meg egyáltalán hogy alakulnak itt ezek a dolgok? Hol erre, hol arra? Milyen reményeink vannak? Meg amit nyugati oktatók a fejünkbe próbáltak verni.
ebből valahogy ötletként megszületett ez az új Gilgames, Gilgames álma című szatirikus kiseposz, ami egy puzzle kiseposz is, szatirikus, fantasztikus is, elképzett utazásával a fiatal Gilgamesnek, amit teljesen én találtam ki a 7. mennyországba, ahol látja az egész emberiség várható jövőjét, és ugye rendszerváltó próbálkozásaival, karrierizmusával, és a világ megváltás eseményeivel tulajdonképpen hát egy modelljét adja az emberi civilizáció torzulásainak, amit maga is megbán a végén. No, mielőtt ezzel foglalkoznánk, mert most már jönnek a verses kötetek is, egy esik szó arról, hiszen a Győri Antológia kör, illetve a Vörösmarty Társaság is fontos szerepet játszik az életedben. A Győr az adja magát természetesen, hiszen Győrben tanítottál, Győr a úgy tetszik az otthonod, bár most már Székesfehérvár is. Igen. Hogy került a Győri Antológia körhöz? Hát, hogy került most el? Már csak annyit, hogy igazán most már Székesfehérvár. Mert a győri lakásunkat feladtuk, győri függéseim, tulajdonképpen vékony családi szál, egyre vékonyabb, és ugyanakkor a Győri Antológia kivételével úgy hát másodlagosak vagy sokadlagosak lettek. A Győri Antológián még szeretnék tovább segíteni, egyik szerkesztő is vagyok, nem csak szerzője, idén 23 éves, és egy esztétista és irodalomtörténész Győri Antológia 20 év történetét is megírta. Hát valójában ez volt a másik, ami nekem először biztatást adott. Ott kialakult egy olyan közösség, alkotó közösségé formálódva, az évente még egy Győri Antológiát, mert sikerült nekem, mint volt tanárnak is bekapcsolódni, szervezni is, és megmutatni, hogy mennyi sok, ahogy ezt Jókai Anna írta később, mert ő kapott néhány Győri Antológiát, és mondta, hogy szép is, megtartalmas is, és nem gondoltam volna, hogy Győrbe ilyen korú és idős alkotók is meg tudnak nyilvánulni. Hát gyakorlatilag adta ezt a lehetőséget, és sikert a város vezetését is végre megnyerni komoly támogatásához, és így ez az alkotóközösség, ha úgy tetszik, olyan közösségé vált, hogy közösen alakítottuk egymást, és hát még inkább arra sarkalt, mert akkor már ott volt egy-két saját kötetes költő is, hogy én se vigyem el magammal, mint a dédnagyapám a sírba, amit, vagy a fejembe, ugye, no, ami van. Akkor itt az ideje. Igen. Itt az ideje, hogy egy verset hallgassunk meg, és menjünk talán. Először mutatnám, hogy Győri Antológiákból talán ez a Hajnali Kiáltók sikerült ilyen, ez éppen győri jelkép, ugye mutatni, amikor még egy kicsit bővebben volt az anyagi támogatás, és a 21-es, 22-es mostani antológiákat, ami 12-dik, illetve 22. 23. szám, ez pedig, ami most jelent meg, a Virágot a Holnapnak. Ezt pedig mutattam már, hogy 20 évét megírt az antológiának. Tehát sikerült szerkesztésében is részt venni, hogy szép fotókkal, alkotóművészekkel is, színes fotókkal is, és nem csak költőkkel, mert annak indult, hanem írókkal is bővülve tényleg egy igazi alkotóközösségnek az arcát adhassa, és egy győriségnek is. Bár többek között sikerült azt elérni, hogy külkapcsolatokat képítve, elsőbben a Vörösmarty Társasággal, fehérvári kötődésem révén jobban ki tudtunk lépni. Hát a Győri Antológiában a módszerem az volt, minden évben egy ciklust írtam. Ezeket a ciklusokat aztán a köteteimben fel is használtam, fel tudom használni, mert témához, címhez is kötődően jelentek meg később ezek az antológiák, és hát a kétségeimre is próbáltam ezzel valami választ adni. Ugye, hogy miért írunk, miért akarunk ilyen idősen írni, még jelenni, bekapcsolni az irodalmi életbe, és amikor több helyről emiatt elutasítás lett más országosabb szervek részéről, kivéve Vörösmarty Társaság részéről, akkor bizony egy furcsa ötletem támadt, felajánlom a fentebb valónak költészetemet, és ennek alapján is így született meg az Áldatlanhatás című testamentumszerű kötetem, amit egy szinte azt mondja a Komboraci Emőke, hogy eposzszerű felépítésben és testamentumként, ezredváltás testamentumként írhattam meg, és így ebben a két teljem is megjelentek,
De előversként egy olyan dolog, ami keretezte, ami meghatározta a későbbi irányultságomat is. Hasonlás dala címe. Adj erőt megnevezhetetlen, bennem skin lakozó nagy úr, kivel megharcol gyenge jellem, mielőtt netán megigazul. Forgács időt, maroknyi évet kérek a kényes öröklétből, nem keskenyedik tündöklésed, árnyékod lábaid elédől. Jelet hagyni a jeltelenről, kiabálva a nyelvtelenből, ugyan kitenné helyettem meg. Aztán, mint homokvárra fára, borítsad fájtlat unceánszra, de addig légy velem, emberebb. Ezt valahol kijavították egy kritikába emberibre, de én maradok az emberebbnél, mondván, hogy az Istenben bent van az ember kiteljesedésének minden lehetősége, Istenember. Már és hát ez volt az a kötet, ami a Gilgamesh eposz meg az első antológiában való részvételem után felkeltette. Egyébként érdekes módon Rivai gimnáziumban egy évig első osztályfőnökömnek a figyelmét, aki időközben híres és nagyszerű irodalomtörténész és esztéta vált G. Komoroczi Emőkének, és így kerültem végül is kapcsolatba a várral, annak ellenére, hogy egy fehérvári kötődésem 51 éves, akkor nősültem ide Fehérvárra, és mindig az Arany János utcában, nem mondom a házszámot, volt a családi központ, most pedig az állandó lakásunk is. És így a várral is kapcsolatban, tudni, a várban tudtam megjelentetni az első, úgymond költészetterem szóló hát tanulmányát, egy költő garabonciás az Eredetfordulón címmel. Ennek a kötetnek egyébként a mottója az antológiában jelent meg, az igaz nem mindig szép, de a szép legyen mindig igaz. Erről talán ennyi. És mennyire igaz. És akkor menjünk tovább, hiszen ugye beszéltünk róla, hogy a megtagadt nem lét is egy kulcs pillanat volt, mármint a megjelenése. Igen. Ez érdekes, mert időközben egy másik antológiával is kapcsolatba kerültem, illetve a folyóirattal, a Kláris Tömű Pestivel, ami két a világkörre épül rá, meg a Krúdi körre épül rá, és annak a kiadójával, és gyakorlatilag az segítette ennek az első verses kötetnek a megjelenését, és hát adott lökést a továbbiakhoz, de más is adott, mert miután megírtam ezt a kötetet, voltak még családi körben is olyan észrevételek, hogy mit akarok én, már megint előre akarok törekedni, árulom magamat. Hát szóval egyáltalán művészettel kapcsolatos ugye, fenntartások, és gyakorlatilag így kerültem abba az állapotba, hogy megismerkedhettem Spányi Antal, Püspök úrral, aki lelki támogatást adott, mondván, hogy magamra hallgassak, amit az Isten adott, azt nem szabad elherdálni. Tehát ő az, aki ezek után először volt ilyen nagy hatással rám, és két sorosban neki, és Jóka Jannának, akivel később ugyancsak hasonló kapcsolatban sikerült kerülnöm, és utaltam a hatására. Az egyik fehérben az a címe, nem csak igével él az ember, de igenékül mennyit ér el, ajánlom Spányi Antal főlelki pásztornak úrnak. A másik Jóka Jannának Biborban az Életéség című regényére is reagálva, aminek kapcsán megismerkedtünk fehérvári bemutatója kapcsán. Nem csak igével ér az ember, de igenékül mennyit ér, mennyit él. Úgyhogy ezek voltak ilyen hatások elsősorban, és hát mondom Komoroczi Emőkének is, aki a határon túli magyar irodalom népszerűsítését, nyugati irodalom népszerűsítését, beemelését, az avantgárd rehabilitálásáért is sokat tett, aztán a mai irodalomért is természetesen volt ilyen hatása, és ő írt a kilencekről egy nagyon vastag tanulmányt kütetett külön-külön, akikkel egyébként én indulhattam volna alkotókörösként, csak akkor mondom, így lemaradtam róla, és hát neki is írtam egy verset ezzel kapcsolatban, a Jeletrovók címmel, hogy azok vagyunk, és tulajdonképpen ő is az eszéivel, irodalom történetével, amit művel, jelet hagy.
Igen, és akkor, és itt van a kezemben a nemrégiben megjelent. De ne térjünk még arra talán. Mert talán ebből szeretném idézni, ha belefér. Jó, akkor idézzünk bele, belőle. Jó, mert az aztán utána következett már. Akkor kezdett megjelenni máshol is vélemény, és abban könyvtervezéken keresztül olyant is olvastam, megjelölés nélkül, de bizonyos szakavatott ember írhatta, elemezte ezt a kötetemet, amiben úgy mondta, hogy én sajátos diktómiákkal, az ellentmondások egymás mellé állításával élek, miközben a klasszikus formákat, a hagyományt is kedvelem. Bár a vége megjegyzőnél megtöröm ezt a hagyományt, hát én nem szándékosan töröm meg a tartalom, mert valójában ennek is besegít, de az az igazság, hogy a Szentencia című kis vers a végén árulja el ennek a kötetnek a mondani valóját. Nézd a fát, levelek ágak, hisznek a gyökér igazságnak, de alázatos dacukat a csillagos ég is megcsodálja. Tehát a hagyomány és a megújítást, amit Bakonyi István irodalomtörténész, fejlődő irodalomtörténész is kiemelt. És hogy nem csak olyan verseket írok, amik dalszerűek, szonettek, és sok szonett is, meg minden baj fajta a klasszikus műfajban is, egy modern versemet szeretném felolvasni, amit Csák Jelenának, a Győri Antológia főszerkesztőnek ajánlottam, hogy lássuk, hogy a modernnel is vegyítem. Tenger morraja sírpatakban, a szilárdságban áradat van, búvik sötétség pirkadatban, lankadatlan a változatlan. Szíve kakofon muzsikája, némaság kinyát kiabálja, világ úszik befőttes szálba, a végtelen magára zárva. Szuper húrokkal átszőtt mennybolt, hiányát éli, ami megholt, de mi fércel maroknyi versort értelmesnek tűnő egészé, hogy álljon össze a sok egyé, elmulandón örökletessé. Még egy verset szeretnék ebből, ami kifejezi, hogy valójában, hát miért is, de talán nem is ebből, hanem igaz, még a másikból is, de ebbe a kötetembe is belekerült, a milyen költői válság is volt valójában ezek mögött, a megnyilvások mögött, a Panelkort című vers, az egyik ciklus ennek a verses kötetnek, az elsőnek. Talán az idő kezdetén álmok pásztora voltam én. Míg pánsipomat faggattam, nymfák deleltek ágyamban. Körbefogott a panelkor, ki tudja éppen hányadszor fordul a tér új ezredévbe, piac nincs ingyen menedékre. Achillesz-pajzsán ózonjuk, erzők, ligetek, parnasszus, hétágra szakadt iszonyat forrásai felforranak, ide a lantom, hadd sírassam árnyas csendem, zengő nyugalmam, még húsvér szívem megszakad a virtuális ég alatt. Tehát a hitvallásom igazán ekkor alakult ki, hogy az értékteremtő értékmentés. Jelet hagyni a jeltelenedőről, ugye ez az egyik jelmondatod. Nos, hát ennyi időnk volt most, viszont azt ígérem, és kedves nézőink, önöknek is ígérem, hogy a Paletta magazinban folytatjuk, hiszen a zuhanás, illetve a most megjelent Győri Antológia is érdemes arra, hogy hosszasabban beszéljünk róla. Én pedig köszönöm szépen, hogy megtiszteltél bennünket, és azt hiszem, hogy már várjuk a folytatást. Köszönöm szépen. Én köszönöm szépen. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Csekely és Szabolcs volt. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.